Sziasztok, én Szabó Ákos vagyok, nagy szeretettel köszöntelek benneteket. A mai adásban Berlinből lesz szó, és nem is akárhogy. Berlint megpróbáljuk 1 vagy maximum 2 nap alatt megjárni. És az a jó, hogy ez sikerülni is fog. Szóval próbáljuk meg úgy végigvenni a város, hogy gyalog megyünk, hogy az ingyenes látnivalókat nézzük meg, és megpróbáljuk megtalálni, hogy mi Berlinben az igazi csodálatokra kezdem el ezt a videót, de most remélem végre sikerülni fog. Berlin Németország fővárosa és 3,5 millió lakosával a nagyobb Európai Uniós városokhoz tartozik, mégis a történelme, a kultúrája és a múlttal való szembenézése az egyik legizgalmasabb európai fővárossá teszi. Nagyon nehéz volt Németország történelme, nagyon nehéz volt szembenézni ezzel a történelemmel, de hogy ez a szembenézés megtörtént, a falak leomlottak, úgy Berlin Európa egyik legnyüzsgőbb, legsokszínűbb és legmultikulturálisabb városává vált. Ha korán reggel száll le a gépetek, akkor metróval reggel már bent tudtak lenni Berlin valamelyik tömegközlekedési csomópontján, ahonnan el tudtok indulni sétálni. Ha szeretitek a hosszú sétákat, akkor Berlin nektek való, hiszen tömegközlekedés nélkül is bejárható a legtöbb dolog. Én a túrát a Potsdamer Placon szeretném kezdeni, hiszen itt a múltból, a jövőből, a jelenből is találunk részleteket. Ez a Potsdamer Platz Berlin egyik legimpozánsabb üvegépületeivel és felhőkarcolóival tarkított csomópontja. Ez inkább már a jövő, meg a jelen, mint a múlt, de a berlini fal darabjaival itt is találkozhattok, úgy, ahogy a város szerte több helyen is szembesülni fogtok ezzel a fallal. A Potsdamer Platz hangulatos, vannak kávézók is, de igazából ez csak egy jó kiindulási alap, hogy meglássuk azt, hogy hova jutott el 2021-re Németország fővárosa. Ha elindultak a Potsdamer Platztól, akkor sajnos először a történelemmel kell szembenézni, és a Brandenburgi kapu környékén megtalálható a holokauszt emlékmű, amely Németország egyik legsötétebb korszakával néz szembe, és ez a elképesztően nyomasztó, elképesztően monumentális emlékmű megmutatja azt, hogy milyen tragédiák történtek a múltba, és ez a nyomasztó érzet, ez kísért minket, amíg ezek között a hatalmas tömbök között bóklászunk. Szóval vegyük is egy kicsit vidámabbra az irányt, mert ez a szembenézés kegyetlen, és adásokat lehetne erről beszélni. A Brandenburgi kapuhoz eljutva a megosztottság és az egység jelképével találkozhattok. Ez a kapu végigkísérte Németország egész történelmét, illetve a tetején található bronz szobornak a történelme is azért bepillantást enged Németország történelmébe. Illetve itt található a Reichstag, Németország parlamentje is, ahova az üvegkupolába ingyenesen be lehet menni, és az egész Reichstagot körbevezetett túrával be lehet járni, viszont mi sajnos elbaltáztuk, de ti ne legyetek ilyenek, foglaljatok előre időpontot az interneten, és érkezzetek meg időbe, és akkor simán gond nélkül végig tudjátok ezt a nagyszerű és lenyűgöző történelemmel rendelkező épületet járni. Ha már ott vagytok, akkor érdemes megnézni a Tiergartent, Berlin egyik legnagyobb parkját, ahol a győzelmi oszlop található, illetve a Berlint felszabadító szovjeteknek az emlékműve is megtalálható. Ezzel nekünk van egy elég érdekes történetünk, azt majd a végén fogom nektek elmesélni, de ezt semmiféleképpen ne hagyjátok ki. Persze, hogyha nem akartok órákig sétálni a parkba, akkor nem kell, de hogyha a győzelmi oszlopig vagy a szovjet emlékműig elmentek, akkor már látni fogjátok azt, hogy mekkora ez a park. Ha visszamentek a Brandenburgi kapuhoz és elindultok fölfelé, akkor az Alexanderplatzra fogtok kijutni, de ne rohanjunk ennyire. A berlini sugárút, az Unter der Linden, az egy fákkal szegélyezett, többsávos, középen végig sétálható sugárút, amely olyan dolgok mellett fog elvezetni minket, mint a Múzeumsziget, ahol Németország és Európa talán legjelentősebb múzeumai is találhatóak. Egy egynapos városnézésbe persze ezek nem férnek bele, de hogyha több napotok van Berlinből, akkor javaslom azt, hogy mindenféleképpen nézzetek meg egy vagy több múzeumot, illetve itt található még a berlini dóm, amelyet ugyan a háború megtépázott, és úgy néz ki, mint egy nagyon-nagyon régi templom,
de nem az. Nézzétek meg a sprét mellette, illetve érdemes még itt történelmileg elmondani, hogy persze ez réginek néz ki, de ez csak a 20. század legelején lett kész. Illetve a múzeum szigetnél azért még érdemes kimenni, mert beszéltem a spréről, mert azért a legtöbb európai főváros persze egy folyó középen ketté választ, tehát érdemes a spréparton inni egy kávét, és ha szép idő van, akkor üldögélni, nézni a hajókat, és egy kicsit így rápihenni arra, hogy még rengeteg látnivaló van előttünk. Innen, hogyha egyenesen indulunk tovább, akkor be is futunk az Alexanderplatzra, ahol a berlini TV-torony található, amely Berlin egyik jelképe és Németország legmagasabb épülete. Ebbe ugyan fel lehet menni, és van is fönt egy étterem, viszont ennek elég húzós ára van. Ha van erre keret, és szép idő van, és szeretnétek magasból megszemlélni Berlin, akkor semmiféleképpen ne hagyjátok ki. De itt található még a régi városháza, több gyönyörű impozáns szökőkút és egyéb épület is megtalálható az Alexanderplatz közelében, úgyhogy erre szálljatok rá egy kis időt, járjatok körbe és valahol egyetek egy currywurstot. Currywurst Németország és Berlin legikonikusabb étele, nagy csoda nincsen benne. Én a magam részéről imádom, de helyén kell kezelni a dolgokat. Ez egy sült kolbász vagy virsli, ahogy tetszik, fel van szeletekre csapkodva, paradicsomszósszal vagy ketchuppal van lenyomva, és meg van szorva curryporral. Ennyi. Kész. Nincsenek nagy csodák, mellé van sült krumpli, általában majonézzel. Mindenféleképpen próbáljátok ki, viszont arra még azért figyeljetek oda, hogy egy csomó ilyen kifőzdébe, vagy ilyen gyorskajás helyen, ami nem multinacionális lánc, ott nem mindig lehet kártyával fizetni, szóval egy 20-30 euró KP azért legyen mindig a zsebetekbe. Innentől szabad foglalkozás, szerintem a Checkpoint Charlie kihagyhatatlan, ez a legjobban szimbolizálja a Berlin megosztottságát. Ez a két szektor, az amerikai és a szovjet szektor között álló őrbódé, amely ikonikusan eredeti állapotában maradt meg, és remekül megmutatja azt, hogy milyen lehetett a kettéosztott Berlin. Viszont Berlinben rengeteg helyen tudtak még a fal maradványaival találkozni. Van a falnak egy múzeuma, ugye, ahogy mondtam már az elején, a Potsdamer Platzon is ott van 2 darab a falból, illetve semmiféleképpen szerintem nem érdemes kihagyni az East Side Galleryt, ami a Spree folyó partján található, és a berlini falon mutat meg graffitiket. Nagyon ikonikus graffitik vannak olyanok, amiket már biztos, hogy láttatok, de ezt érdemes megnézni, érdemes bontani egy sört, és érdemes végignézni ezeket a kortárs művészeti alkotásokat. Berlinre amúgy is nagyon jellemző az, hogy rengeteg kortárs művészeti alkotás van kint. Mi pár évvel ezelőtt voltunk a Kraftwerkben egy kortárs fotókiállításon, ami elképesztően izgalmas élmény volt. És ha már az izgalmas élményekről beszélünk, akkor azért az estét azt szerintem Kreuzbergben érdemes zárni. Kreuzberg az egy multikulturális, Berlinnél is sokkal multikulturálisabb és sokszínűbb kerület. Ez a kerület az, ami magában foglalja azt az eszenciát, amire emberek bele tudnak szeretni Berlinbe, hogy itt a kultúrák békésen élnek együtt egymással, és több olyan étterem van, ahol olyan ízekkel találkozhattok, amilyenekkel kevés máshol. Mi magunk részéről itthon is sokat járunk ázsiai, vietnámi éttermekbe, illetve külföldön is. És Berlinben találtunk egy olyan éttermet, aminek majd a linkje benne lesz a leírásba, azt hiszem 4 vagy 5 éttermük van Berlinben, viszont amikor mi Berlinben vagyunk, ide elmegyünk, mert fantasztikusak az ízek, és tényleg olyan indokínai, ázsiai ízekkel találkozunk, amiket azért érdemes kipróbálni, ha nyitottak vagytok az ilyenekre. Persze vannak hagyományos német konyhás éttermek is, én magam részéről a német konyhának nem vagyok túl nagy rajongója, de ha ki akarjátok próbálni, akkor erre szerintem Kreuzberg a legideálisabb. És egy kicsit még így a végén beszéljünk az árakról. Igen, ez egy nagyon gyors és nagyon rohanós videó, tudom. Sok vágókép van benne, de Berlint látni kell. Tehát az árakra visszatérve. A repülőjegy annyira olcsó, hogy igazából nevetséges. Berlinbe oda-vissza fejenként
6-7 ezer forintért szinte az év bármely szakában el lehet jutni, és a szállások sem fognak senkit a földhöz vágni. Mi 3 éjszakát voltunk a Checkpoint Charlie-tól kb. 200 méterre, egy elég új szállodába, és ez valami 100 euró környékén volt 2 főre. Szóval, lényeg a lényeg, menjetek el Berlinbe, nem fogtok benne csalódni. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, dobj egy lájkot, iratkozz fel a csatornánkra. Sziasztok!